Sziasztok, üdvözöllek a csatornán benneteket! A mai videóban a Natasha Denona I Need a Nude személyfesték palettáját fogjuk megnézni. Hogyha új vagy itt, most kattintottál rá először a videómra, akkor szia, én Hédi vagyok, ezen a csatornán pedig sminkeléssel és szépségápolással kapcsolatos tartalmakat találsz. A mai videó az azért lett így előrehozva, mint amikben már így benne vagyok egy ideje, mert ez egy új megjelenés, és sokatok még lehet, hogy nem jutott hozzá, vagy várja ezt a palettát, mert hogy ez azért így az idei év egyik slágerterméke. A doboza az ugye hasonlóan a többihez, egy ilyen karton csomagolás, ugye azzal a mintával, amit majd látni fogunk magán a palettán, ott visszaköszön, az árnyalatoknak az incie az itt van, továbbá az eltarthatóság, ez a 24 hónapos átlagos lejárati idő, kicsit nagyobb, vagy magasabb, mint a Glam. Ugye ezzel a kis plexilappal a tetején, nem tudom mennyire látszik. És ugye egy ilyen kis púderes, kifinomult borítást kapott. És ugye ezek a színek. Olyan színek találhatóak ebben a palettában, ami, ha őszinte akarok lenni, egy átlag embernek a tökéletes nude palettája. Itt van nekem a Glam paletta, szintén egy ilyen uncsi paletta, de én ezeket nagyon szeretem. Egymás mellett is megmutatom amúgy őket, így néz ki ez a kettő. Ugye a weboldal szerint ez egy hideg tónusú, neutrális, egy ilyen barna és rózsás tónusokat tartalmazó paletta. Vannak benne különböző textúrák, egyrészt vannak matt árnyalatok benne, metálfényű árnyalatok, és igazából ilyen új textúrákkal is találkoztam, ezeket még nem láttam, itt a dobozán láttam, hogy van ilyen sparkling, akkor ez a Chroma Crystal, ez nem tudom, hogy ez melyik lehet majd, de majd meg fogjuk nézni részletesen, hogy a swatchokkal. Vannak ezek az ilyen wet effect formulák, tehát ilyen vizes hatásúak, ezek a foiled finishek, amik szerintem ezek az ilyen nagyon krémes, ilyen 6 méteren húzós swatchokat generáló árnyalatok. Jó ránézni. Egy ilyen nagyon kis deszaturált és szép, kifinomult paletta, egy kicsi upgrade-je a Glamnek. Ezért is voltam rá kíváncsi, mert ugye a Glam után volt még a retro, amit megvettem, de az annyira nem tetszett. Ott az volt a bajom, hogy nagyon más volt a penbe a szín, mint mondjuk a szemhéjamon. Ez nem csak egy nude paletta, tehát hogy ez a nude paletta lehet valakinek. Ha megvan a Glam, lehet, hogy mondjuk nem igényelsz még több hasonló tónusú, fényes festéket, mert ugye a mattoknál erős túlzás lenne azt állítani, hogy ugyanolyanok. Azért vannak itt benne rózsás tónusok bőven, de maradunk ugye a hűvösebb, neutrálisabb vonalon, itt a Stone, Tender, meg a Silhouette szintjén, de ez a Vague, Wheat, ezek abszolút rózsás tónusú árnyalatok. Szerintem ő lehet a duochrome, ez a Delilah. Úgyhogy a mai főszereplőnk ő lesz. Végig megyünk ezen a sminken, amit láthatok, mert hogy nem csak ezt a palettát vásároltam, hanem ugye 2 másik terméket is. Vettem egy Fenty bronzert, ilyen krémes kontúrterméket, meg a Rare Beauty-nak megvettem a pirosítóját. Ugye a palettán kívül még róluk lesz szó, úgyhogy fogadjátok szeretettel ezt a kis Sephora hault. Remélem tetszeni fog nektek a videó, hasznosnak találjátok, úgyhogy jó szórakozást hozzá! Előkészítettem az arcomat, amit még nem raktam föl, az fényvédő. Fölviszek alapozót, tehát ugye ez a Chanelnek ez a Le Beige alapozója, ez a Water Fresh Complexion Touch alapozó, és ugye nekem a B10-es árnyalat van meg. 2 pumpát szoktam fölvinni, és akkor ezt fogom fölkenni a bőrömre. Mivel ennek eléggé ilyen természetes finise van, azért hál' Istennek fedése is,
Így most ez alá nem rakok highlightert, ilyen folyékony highlightert, kicsit átmegyek rajta egy sminkszivacsal, és akkor nem fogok most fixálni, mert a másik két dolog, amit vettem, az krémes termék. Az egyik termék, amit a palettán kívül vettem, az a Fenty Beauty-nak ez a krémes bronzere, vagy hát kontúr terméke. Szóval ez az Amber árnyalat, ami egy nagyon hideg tónusú, tényleg csontosítani, tehát kontúrozni való szín. Kontúr színek azok hidegek, hiszen az árnyékol, és ugye az árnyék az nem ugyanaz, mint a bronzer, amit ugye azokra a területekre teszel, amit mondjuk a nap ér. Majd ide az arccsontom alá egy picivel fogok belőle tenni, nagyon picit, mert nem tudom mennyire pigmentált, ugye van itt egy tök jó kis tükör. A másik cucc ez egy pirosító a Rare Beauty-tól. Ha valaki nem tudná, ezt Selena Gomeznek a sminkmárkája, és jól látjátok, ez a doboz amúgy így érkezett, és ugye ez a termék. Én az Encourage árnyalatot vettem meg. Ez a 3 dolog volt egyébként a kosaramba, a palettát a férjemtől kaptam, és amivel megszegtem a Nubite, az ez a 2 krémes állagú termék. Lefertőtlenítem a kezemet, és megnézem amúgy mennyire pigmentált ez a bronzer. Tehát tényleg egy hűvösebb szín. Tök jó. Ezzel a kis pici, ez az Oivának a 222-es Lux All Over Shader. A személyárnyaló, de krémes termékeket is szeretek ilyenekkel felvinni. És akkor talán csak egy picikét fogok ide felvinni, meg a másik oldalra is. Ezt még én szeretném eldolgozni. Meg ugye, ha túlzásba viszi az ember, nem csodálom, hogy úgy néz ki ez az egész dolog, minthogyha retkes lennél. Egy picit fogok az orromra is az ecset maradékkal, oda már nem akarok terméket felvinni, mert ugye elég ilyen érdekes orrom van, és nem nagyon szeretem kiemelni, hogy felhozom a szemaldakamhoz. Egyébként nagyon szépen lehet vele dolgozni. A következő lépésnek, ugye ezt fogom most kicsit elsatírozni, és akkor ezt így erre fölvinni, és olyan picit tettem, látjátok, és amúgy meg nagyon szépen lehetett eldolgozni. Arra leszek kíváncsi, hogy mennyire fog elmozdulni, mondjuk úgy is fixálom, akkor utána fölfelé elkezdek vele satírozni. Ilyesmi termékeim nincsenek, ugye krémes pirosítóm a megvan, például, meg én szoktam rúzsokat is pirosításra használni. Azzal kiváltottam eddig a krémes termékeket, viszont hát ugye nyilván nem volt krémpirosító, meg ugye hát amik vannak a Betrictától, az inkább ilyen glossos történet, ugye van ez a rózsaszínem, tehát ugye azt a Happy árnyalatot nem akartam a Rare Beauty-tól, illetve van ez a She's So LA árnyalat, ami hát igazából bronzosító is, de egy ilyen nagyon meleg tónusú, barnás, egy picit terrakottás kombó. Elvileg ez egy nude pink árnyalat, ez az Encourage, ugye ez az applikátora. Az applikálását úgy értelmeztem, hogy szivacsal ajánlják, de egy ilyen tényleg nude rózsaszín árnyalatról beszélünk, aminek azért örülök, mert bár elvileg a Velvet Teddy egy nude rózsaszín termék, azért annyira nem egyforma a kettő. Talán ez egy kicsit melegebb. Ugye nem tudom mennyire pigmentált, szóval óvatosan merem csak fölvinni, de nagyon szép a szín, annyit már látok. Ugye abból kiindulva, hogy ez 7,5 ml, és tényleg csak egyet pöttyintettem, ugye amit nektek is mutattam, azt viszegetem föl. Nagyon sokáig elég lesz. Én attól félek, hogy hamarabb romlik meg, mint el tudnám használni, de hát ez már csak így van a krémes termékeknél. És ugye látjátok, hiába ér föl a szivacsom ugye a szemem alatti részre, ami fehér, pigmenthiányos, ott nem fogja be. Ő nekem most így nagyon
nagyon bejön. Nem is merek többet tenni. Ugye a kezemen most így néz ki. Tényleg egy jó kis terméknek tűnik, és örülök neki. És akkor most fogok fixálni, közelebb hozom a kamerát, és akkor elkezdjük a szemsminket. Na, megcsináltam a szemöldökömet is, és akkor a főszereplője a mai videónak az ő lesz. És ugye a weboldalon azt láttam, hogy ez egy hideg tónusú paletta, meg azt gondoltam, hogy az. És hát azért inkább neutrális, ugyanúgy, ahogy a Glamnél is egy hűvösebb palettára számítottam, vannak benne hűvös árnyalatok, ugyanúgy, mint ebben is, de azért nem lehet azt mondani rá, hogy ez egy tipik hideg paletta. Szemhéjbázisnak most már ezt a MAC-eset fogom használni, lehet, hogy ha esetleg eljutok oda, hogy videózok, nem mindig fogom ezt megmutatni, de sokkal kulturáltabban lehet kiszedni amúgy a terméket belőle, ez már pozitívabb. Kikenem az árnyalatokat, hogy így jobban látszódjon. Az első az a Stone, ami egy ilyen matt, light medium, meleg tónusú szürkés-barna. A Whisper az egy metál fényű, világos nude pink. Az Ella az egy szikrázó, ez a Foiled, meleg tónusú őszbarna. Úgy fogok haladni, hogy soronként, tehát egy sor, aztán második sor, így vízszintesen. A Wake az egy médium sötétségű, meleg tónusú, piszkos rózsaszín. Úgy nem valami krémesek a mattok. És akkor a Trebetten, az utolsó a sorban, ez pedig egy metál fényű, borostyán szín. Ugye a Delilah az egy szikrázó, ugye ez a foil effekt, és egy ilyen ezüstös barna szín. És szinte látszik benne, hogy ugye vannak benne különböző kis apró csillámos jellegű dolgok. 7 darab matt szín van, ha jól számoltam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. És ugye a többi ez a metál fényű, különböző effektű festék. És ez tegnap is ilyen foltos volt. Ő volt a Silhouette, ami egy kávébarna. Következik a Muse, ami pezsgős árnyalat, és ez a Foiled Wet effekt, ugye? Nem, csak a Foiled. Szerintem ez volt az egyik, amit végighúzott Natasha Denona 60 km hosszan a karján. Fair az egy matt, világos, ködös rózsa. Ezeket a fordításokat, vagy hát hogy mondjam, ugye ott nézem az eredeti weboldalon az angolt, és akkor onnan próbálom így letükörfordítani, hogy legyen értelme a dolognak. A Filigree az pedig neutrális barna. És az is ez a nagyon folyékony, na eddig ilyen. A Wit, ez egy rózsás árnyalat, egy meleg tónusú rózsás szín. Szerintem ez a legmelegebb árnyalat a palettában. A Sheen az egy fényes, ugye ez a wet effekt, tehát ez a vizes hatású formula, és egy meleg tónusú pezsgőszín. Tender az egy szürkés barna, közép sötét. Hát ez annyira nem tetszik nekem, hogy ilyen nehéz. A más egy világos, piszkos rózsaszín árnyalat amúgy. És akkor van még nekünk a Mia, az egyébként nekem törött, vagy hát majdnem törött állapotban érkezett. Az pedig egy szikrázó, ugyanez a vizes hatású, jeges rózsaszín. És akkor ilyen a palettánk. Még azt meg akartam nektek mutatni, hogy nem tudom mennyire látszik, de itt azért ezeknél a mattoknál eléggé érdekes felszín képződött, főleg a Silhouette és a Tender árnyalat volt az, ami ennyire furcsa volt. Meg nagyon nincsen ötletem, hogy milyen oldalon vagy irányba akarok elindulni. Hát szerintem valami
egyszerűt. Mondjuk nagyon vadulni nem gondolnám, hogy lehetne ezzel a palettával. Kezdem a messel. Fölvettem azt a csetemre, kicsit letapogatom, és akkor fölvisszük. Jó, szedtem a maradékot, és akkor ilyen nagyon óvatosan, nem nyomkodom nagyon rá itt az ecsetemet, de elkezdem satírozni, és akkor kívülről befele. Szépen fölviszem ezt a színt. Szerencsére olyan, mint a pembe, nincsen meglepetés. Azt hiszem, a retrónál tapasztaltam azt, hogy full máshogy néztek ki az árnyalatok rajta, mint a kis tégelyekbe. Közben meg, miközben itt a másik szemem elkezdem festeni, elmondok nektek annyit, hogy ugye mi ennek a palettának a története. Ugye a román Sephora az nem szállít Magyarországra, a francia oldalról akartam megrendelni, a francia Sephorából, és ugye az volt az Insta oldalán Natasának, hogy 22-én, tehát augusztus 22-én fog ez megjelenni. És ugye én vártam ezt nagyon. Szerintem nagyon szép. Kicsit ide kintebb is viszem. Ugye ez egy elég bufli ecset a Sephorától. Még ezt is ott kint vettem a nászotunkon egyébként. Viszek egy sötétebb szürkés-barna árnyalatot. És ugye nekem ott volt egy kicsit elegem, mikor láttam, hogy már kb. Majdnem az összes európai Sephorában jelen van, csak azt hiszem a olasz meg a francia, tehát az ilyen nagyobb országok maradtak ki. Írtam is ugye ott az ilyen chatbe, hogy akkor mi a helyzet, mikor jelenik meg. Aztán azt mondták, hogy a mai nap 22-én biztos, de hogy pontos időt nem tudnak ők se. Mondom, jól van. Akkor várok. És akkor eltelt egy idő, már a román Sephorában is fent volt, és akkor, mivel úgyis oda a határ mellé mentünk, nem sokkal, itt Gyulára mentünk nyaralni, így nem is az én fejemből pattant az ötlet amúgy. És akkor először úgy volt, hogy 3-an megyünk, de utána rájöttünk, hogy mi nem csináltattunk a gyereknek amúgy személyit, tehát hogy a gyerek nem tud átjönni a határon. És ugye akkor mondta, hogy jó, hát akkor ő átmegy egyedül. Nem ellenkeztem, tehát maradjunk ennyiben. Ott voltunk már Gyulán, de még ugye akkor előtte való nap, mikor elindultunk, megrendeltük ezt a palettát a Sephorából. Ugye rosszul mondtam, van egy csoport, ahol azt írtam, hogy Easy Box volt, de ott azt hiszem az a neve, hogy Same Day, és ugye itt az a lényeg, hogy elvileg másnapra megkapod a csomagodat, és ugyanilyen automatákba jönnek a termékek. Egy ilyen kis lágyabb szálazású ecsettel fogok visszamenni a mesbe, mert ez a Sephorás, ez nagyon koncentráltan viszi fel amúgy a festéket. Akkor így összedolgozom a tender árnyalattal, egy kicsit ide kiviszem. Hát azért nem ilyen fenékig tejfel ez a történet, mert ugye hát látszódott már a dobozon, tehát aki kapott már törötten személyfesték palettát, ezt tudja. Tehát azt tudja, hogy mit éltem át. Kinyitottam, és ugye itt a doboz elején van valahol egy kis reteg darab, ugye festék darab. Hát mondom, ezzel valami nem oké, és félve nyitottam ki. Hát kiesve nem voltak a színek, de azt sem mondanám, hogy egy életbiztosítás, ahogy azok a penben álltak. Úgyhogy egy kicsit megijedtem, meg hát mérges is voltam. Nem tudom, hogy mikor történhetett ez a dolog, de állítom amúgy, hogy szállítás során. Utána olvasgattam, hogy Mizu a Sephorával már, ami az ilyen vevőkezelést illet, és akkor ott volt, hogy ők nem adnak pénzt vissza. De azért írtam nekik. Egyébként ahogy a doboz is jött, tehát az is kritikán aluli volt, tehát undorító volt. Olyan volt, mint hogyha már próbálta volna valaki kifeszíteni. Kaptam egy 30 lejes, azt hiszem, egy 30 lejes kupont. Körülbelül 2-3 ezer forint
Nem tudom pontosan mennyi, de valami ilyesmi. Na, köszönöm szépen, tehát hogy ez azért így elég jól esett, egy 30 000-es palettánál, na mindegy. Na, úgyhogy megvan a paletta, itt van nálam, és ugye a Delilah meg a Mia volt. Ezek a nagyon kis krémes színek, amik olyan furcsán jöttek. Ugye szerintem ez a legfényesebb, az egyik legfényesebb a palettában. Hát meg a Muse. És akkor fogok egy ilyen slapos ecsetet, fogom ezt a Mia árnyalatot, felviszem itt az ecsetemre. Ó, de szép! Ezt ide kiviszem még. Szóval ez a paletta tényleg különleges lesz, már csak azért is, mert ugye történet van mögötte. Akartam valamit mégiscsak a rózsaszínből ide belevinni. Ez lesz az, amit így ellapogatok, eltapogatok teljesen ide középre. Meg ide belőle is fogok ugye egy esetet, és akkor itt, hogy ne legyen olyan nagyon éles a határmesdje, kicsit eldolgozom. És akkor visszafogom ezeket a sötét mattokat vinni. Megigazítottam a szemem alatti részt, húztam egy tusvonalat, ehhez a L'Oréal Gel Intense szemhéjtust használtam, és most felrakok műszempillát, ez pedig nem lesz más, mint a Pohorelli Bettinának ez a Bright elnevezésű, ilyen természetes hatású, de elég drámai műszempillája, úgyhogy ezt felrakom, és mindjárt jövök vissza a végeredménnyel. Jó, elkészült a szemsmink, és akkor már csak a szájrész van. És mutatom nektek, hogy mi az a rúzs trió, vagy igazából kvártett, mert hogy még szájfényt is szoktam tenni, amit mostanában nagyon szeretek. Ugye van nekünk ez az Essence-es szájkontúr ceruzánk, nagyon nem szeretem, hogy alul vékonyabb, nem fölül vékonyabb, alul pedig sokkal vastagabb a szem, úgyhogy ezért csinálom így. Következő a Velvet Teddy lesz a MAC-től, ez egy matt nude rózsaszín rúzs. És így ide lapogatok belőle egy picikét. És akkor mindezek tetejébe jöjjön a kis klasszik rúzsunk. Ez a 402-es Adrienne árnyalat a Chanel-től. Ennyi, nem is rakok szájfényt. Úgy döntöttem, ez így elég lesz. Már régen volt videóban a Pat-től, Pat McGrath Labs-től fogok highlightert tenni, csak így lágyan. Jó, szerintem kész vagyunk. Egy rövid kiértékelést fogok csinálni. Ez egy hűvös kontúrszín, tehát tényleg ez a klasszikus csontosító szín. Egyáltalán nem foltos, láthatjátok, szépen beleolvadt a bőrömbe, eldolgozni könnyű volt, nem kell belőle sok, tehát hogy azért nem kell túlzásokba esni, de szerintem egyik sminktermékkel sem. És ugye a másik pedig ez a pirosító a Rare Beauty-tól, egy pöttnyi elég, ez a szivacsos applikálás nekem bevált. Nem szeretem az olyan pirosítókat, amik így nagyon látszanak. Szeretem, hogyha valami finoman ott van, látszik, hogy van egy enyhe pír az arcomon, de mégsem olyan arcba menősen, hogy azt lássa meg először az ember. Ez is nagyon tetszik, van egy enyhe fénye. Ha jól tudom, 2 finish van, az egyik ez a picit fényesebb végeredmény, a másik meg ugye a matt verzió. De nekem ezek sokkal jobban tetszenek, mert még természetesebb a hatása. Úgyhogy ezennel véget ért a vásárlásmentes évem, és átvette a helyét valami új. Ugye a videókat meg ilyeneket már ezzel amúgy fel is vettem, de így lehet, hogy nem is rakom ki őket, meg hát ugye ez akkor lett volna értelmes, meg hasznos annak, aki ebben benne van esetleg, hogyha tényleg így havonta, 2 havonta tudok videót hozni, hogy haladok, mint haladok, hát mint láthatjátok így. Tehát, hogy most inkább akkor egy ilyen vásárlásmentes év helyett átmegyek ebbe a tudatos vásárlásba,
de nem gondolnám, hogy ezen kívül, meg ugye hát a palettán kívül bármire szükségem lenne most idén, és majd látni fogjátok, mondom, a kollekciós videóban, hogy azért van mindenem, és ha szigorú vagyok magammal, ezekre sem lett volna nagyon szükségem. Viszont most, hogy így ránézek a kontúrozásomra, én úgy érzem, hogy de. És lehet, hogy ennek tükrében majd egy pár hónap múlva még egyszer átmegyek a kollekciómon, vagy évvégén, és akkor amiket nem használok, azokat tényleg eladom. Szerettem volna a videóban szerepeltetni egy ilyen pár órás tesztet. Annyi elmondható, hogy ugye az a 2 arcra való termék, amit vásároltam, ugye egyszer a Fenty Beauty-nak ez a krémes bronzere kontúrja, és a Rare Beauty-nak ez a pirosítója nagyon jól szuperált a nap folyamán. Hatalmas nagy játékpartikon vagyunk túl a gyerekkel, a családdal, számos evési versetetés, mondjuk ez nem érinti ezeket a termékeket, de a fürdetés, meg játék, stb. Különböző stressz helyzetek azért igen, és ezeket által én ugyanúgy látom, hogy ezért megjelenik még itt a pirosítás, kontúrozás kettős az arcomon. Nem tűnt el, hál' Isten, nem lett furcsán, ilyen, tudjátok, amikor így beleül a pórusaitokba, vagy mondjuk elmozdítja az alapot, egyáltalán nem tapasztalok ilyet, nem is látom, szerintem nem is látszik, mert nincs. Hát nyilván majd fogom továbbra is használgatni ezeket, és akkor majd egy másik videóban biztos, hogy kiforrottabb véleményt tudok ezekről mondani. Eddig nekem nagyon tetszik, és tényleg iszonyat kevés kell mind a kettőből, lesz vele dolgom. És ugye a videó főszereplője az ez a paletta volt, én azt gondolom, hogy ezt jóval többen vártuk, mert ugye ez a másik kettő, az nem új megjelenés. Hát azt lehet, hogy nem mondtam itt a videó elején, hogy a matt árnyalatokkal is nagyon meg vagyok elégedve, vagy amikor ugye készítettem a sminket. Én nagyon szeretem a Natasha Denona-nak a matt színeit, némelyik kevésbé porózus, mint mondjuk a Glamben, talán ez a más árnyalat volt hasonlóan porózus állagú, de ezek a sötétebb színek annyival nem, vagy annyira nem porzottak, vagy hogy mondjam. Nyilván volt lehullás, láthattátok, de miért is kezdtem az alappal, nem mindegy. De hogy nekem amúgy sincsen ezzel semmi bajom, sokkal könnyebb eldolgozni így a terméket, de szépen pigmentált. Most is azért látszik a szememen, hogy ott a festék nem ült bele ebbe a kis mélyítő vonalráncba. Általában nekem a fényesek oda bele szoktak vándorolni. Ez lehet, hogy az alapnak is köszönhető, de jártam már úgy PET festéknél, ugye ennél a kis palettánál, hogy ugye az beleül a mélyítő vonal ráncba, de ez elég szépen és kulturáltan ott marad. Hát ugye a műszempillát, azt ne említsük, nekem nem bír ki egy napot, tehát hogy itt közel a szemem zugához, valahogy nem bírja a strapát, tehát hogy mindegy, ezt nem igazán értem, na jól van, de ez van. Elég szépen fennmaradt a szememen, most mondanám, hogy meglepődtem, de nem, tehát hogy ezért is reménykedünk abban, hogyha high-end cuccokat veszünk, akkor kevésbé kell azzal bepecselni, hogy most a nap folyamán ott maradt-e valami a szemünkön, vagy sem. Nagyon szépek az árnyalatok, jó színeket választottam most ehhez a sminkhez, és alig várom, hogy a többit is fölkenjem személyre, és ne csak szvarcsolgassam őket. Én most nem tudom, hogy a krémes formula miatt-e, ugye miatt az új formula miatt-e vagy sem, de hogy ezek az ilyen, szerintem ezek a wet effect, vagy a sparkling foil. Ezek voltak azok, amik kicsit furcsán érkeztek, és ugye amikor úgy belenyúltam, most is azt éreztem, hogy tolom el a nyomás hatására a penbe, tehát ilyen nagyon laza textúra, laza összerakás, vagy nem tudom. Ugye egy-két pen lötyög, de nekem a retro is lötyögött. Tehát, hogy ezt úgy észrevettem, meg lehet hallatszódni is fog amúgy, amikor szvarcsolok, hogy lötyög a pen. Hát egy kicsit csalódott voltam, vagy vagyok azért a két színért, mert ugye nekem ezzel a palettával terveim vannak, tehát, hogy
haza is ezzel utaznék, illetve lesz esküvőm is majd jövőre, természetesen ez a paletta is benne lenne a készletbe, a kis sminkes cuccomba, de nem tudom mennyire lehet vele utazni, és kísérletezgetni ezzel, meg azért elég drága a mulatság, de azért nyilván megpróbálom. Összességében elégedett vagyok vele, tényleg szeretem a Natasha Denona-t, szeretem a Natasha Denona festékeket, a mattokat imádom tőlük, tehát hogy így semmi problémám nincsen így a márkával. Én ezt most így lemosom, és akkor elteszem magam holnapra. Ennyi lett volna már ez a videó, remélem, hogy minél hamarabb fogunk tudni találkozni, és hozok majd még sminkeket. Addig is vigyázom mindenki magára, legyen szép napja, sziasztok!